Sziasztok! Az ünnepi hangulathoz elengedhetetlen egy kis fény, ezért hát készítsünk egy ehhez illő lámpást, ha már van lézervágónk. Ez a tervezéssel fog indulni. Méghozzá 3D tervező programban alakítottam ki a vázat. A dekoráció majd Lightburn-ben fog rákerülni. Hatszög alapból indultam ki, melyre téglalap alakú csapokkal fognak a falak illeszkedni, illetve egy furat készül az ajtónak. Az alsó lapot egy síkra tükrözve megkapjuk a felső lapot, melyből egy hatszög alakot kivágunk a második emelethez. Ide már laponként egy csap is elég lesz majd. Végül kialakíthatóak az oldalfalak, úgy, hogy pont illeszkedjenek. Itt még az ajtóra is kerültek csapok, ezt a vágáskor töröltem le. Majd jöhetnek a felső lapok is, melyek szintén egy 6 lap alakú záró fedélbe csatlakoznak. Ezen a fedélen egy egyszerűbb kampó is helyet kap, majd szintén csappal. A 3D modell elemeiből DXF fájlok készültek, ami már átvihető a Lightburn-be is. Itt importáljuk az alkatrészeket. Először a logónkat hozom át egy másik munkamenetből, majd egyesével importálom az alkatrészeinket a lámpáshoz. Az alsó lapra kerül a logó, illetve ott az ajtónak nem kellene csapok, felül meghagyom a furatokat, hogy szimmetrikus legyen a kialakítás. Következő elem lesz a felső kislap, melyből 2 minta fog készülni, azon elemeket, amik egyből vágáskészek, félre is teszem, hogy ne zavarjanak. Jöhetnek az alsó lapok, itt 6 különböző minta fog készülni, az ajtót is beleértve. Itt még az ajtón rajta maradtak a csapok, ahogy már mondtam, ezt később töröltem kamerán kívül. A kislapokhoz 2 mintát gondoltam ki, egy hóemberest és egy hópelyhest, majd ezek váltakoznak. Mindkettőt az ablak méretére igazítom, hogy legyen elég csatlakozási felület, ne legyenek törékenyek a minták. Amint kész a 2 minta, létrehozom a 6 darabot és félreteszem őket. Az összes alakzatot képkontúrozással készítettem, ügyeljünk rá, hogy csak jogtiszta képeket használjunk fel. Ennél a mézes kalácsfiguránál látható is a folyamat, célszerű mindig másolatot tartani belőlük, hogy hát a később is felhasználnánk őket. A négyszögletes keret helyett egy hangulatosabb, íves ablak motívumra váltok, de először az eredeti keretre igazítom. Vágásnál figyeljünk majd, hogy az ablak külső vonala gravír legyen és ne vágás, mert akkor minden ablak ki fog esni.
Nézzük a hátsó ajtó kialakítását. Az alsó ablakba 2 csomagmotívum kerül, szintén ügyelve az elég nagy átfedésre. A felsőbb ablakokba pedig karácsonyfa díszmotívumok kerülnek. Egy másik ablakba jöhet a mézes kalács figura. Itt szintén lehetne az ollóműveletet használni, de a 2 alakzat kombinációja gyorsabb. Fölé a cukorpálcákból egy kis szívet is formázunk. A többi ablakot már kamerán kívül hasonló módszerekkel készítettem el, csak a képzeltünk szab határt annak, amit szeretnénk megvalósítani. Mielőtt indulna a vágás, ideje elrendezni a vágandó alakzatot a minél helytakarékosabb munka érdekében. Ez még épp ráfér egy lapra, de a megmunkálási idő így is 1 óra 20 perc lesz. Vágás előtt célszerű ellenőrizni az optimalizációs beállításokat, hogyha egymásra esik több vonal, az csak egyszer vágja át az átfedésben lévő vonalak eltávolításával, valamint a csapoknál lehet játszani a vágásirés eltolással, amit ebben a verzióban szélesség eltolásnak neveznek. Egyúttal a bemutatón végére is értünk, én köszönöm szépen a figyelmet és hamarosan találkozunk.